Cseh. Bocsánat, én Miskolcról jöttem, s nem Budapestről, bár nekem itt nincs se ismerősöm, se rokonom, se szeretőm. Baj van. Krisztus mellettünk él a mellettünk levő panelban. Baj van. Tegnap apró tarhát tőlem, közben én meg minden este hozzá fohászkodok egy jobb álomért, akár Jónás a halban. Baj van. Este együtt ittunk. Szétán kézzel ordította, Lucifer son of the morning! Sátánként hajta ki hangjai tegünkre, és narancsszínűek lettek a fák levelei májusban. Baj van. És kortárs lett a sportárs, aki a faszopó rendőr elő hétvégente elől iszkol, akit vár a kaptár, és minden mély elő alsó pajszert vigszol. A szülő, ki lassan belép a kóterba, mert a családját mindenáron eltartja a gyár, a droidok, a vágyak, a beteljesületlen álmok. 1 milliméter, 2 milliméter, 3 milliméter, így már nem jó, állj! Hallod? A hibádért most megállnak a gépek, és ezért most bérlevonás jár. Baj van. Mert kortárs, hogy füllel élnek, szemmel, de nem látnak és nem hallanak. Csúnyán kövök, fiatalember. Baj van, mert megértem, hogy nálad sincsen korlát, és tudom azt is, hogy neked a bank számlád az igazi erogén zónád. Baj van, mert az ember a saját társának a farkasa, és befagyunk rókaként a ravasság jege alá, akár a Firefox. Baj van, éjjel ad Krisztus a bűneinkért, és mesztelenül születik újjá akár minden ember.